Sziasztok! Folytatjuk a gitárkurzust. Ma egy olyan dallal készültem, ami két szempont miatt is választottam. Az első szempont az, hogy ti kértetek, hogy valami népdal dolgozunk föl. Mivel nem vagyok népzenész, tehát nem tudok ilyen népiesen játszani, de mi nem népzenét játszunk, mi népdal feldolgozunk gitár finger style-ban. Ugye? Tehát egy kicsit ilyen feldolgozva gitáros zenét csináltuk belőle. A másik szempont az, hogy egy nagyon-nagyon jó kérdést kaptam, és többen is ezt kérdezték tőlem, hogy melyik basszus válasszunk a dallamra. Mert én sokszor mondtam ezt, hogy esetleg, mit tudom én, a saját érzésre lehet választani basszus meneteket a dallamra. És vannak ezek az akkord jelzések fönt, hogy A-moll, C-dur, ugye, akik ugye átmentek kurzuson, már tudják, 10 akkordot ismerik, a legegyszerűbb tanács, vagy legegyenesebb válasz az, hogy ezek az akkordjelzések, ezek a maga hangok. Tehát például, hogyha látjuk A-mollt, akkord A-M, az a maga A basszus, az a maga ő, az a hang. Vagy ha mondjuk D-moll, D-M, az melyik hang? Igaz, D hang. Vagy ha esetleg van nekünk csak E-dur, ugye a durt nem szoktuk jelezni, csak sima E hang van, tehát a dallam fölött van egy E. Az mi tudjuk, hogy ez egy E-dur, annak melyik a basszusa? E, a maga hatodik. Tehát a maga basszusnak a jelzésnek az első betűje, az a maga hang. Tehát ami basszus, ami nekünk fontos a basszusvezetéskor. És emiatt egy kicsit most nem akarok basszusgitárosokat lenézni, ne. De a basszus csak annyit, hogy a basszusgitárosnak egy picit egyszerűbb a dolga, azért, mert amikor megnézi ő a akkord jelzéseket a dallam fölött, ő már látja a saját szólamát, a saját hangokat, mi kell neki játszani. De én nagyon tisztelem basszusgitárosokat, nem kell haragudni rám, mert én is maga basszusgitároztam több együttesben. Tehát melyik népdalról van szó? A Csitári hegyek alatt. Hú, a bőröm libabőrös tettem, mert tényleg vannak olyan népdalok, ami szinte szimbólumá váltak. Több van belőle, persze, de ez az egyik olyan. A Csitári hegyek alatt. Tehát én választottam A-mollt, a hangnemet. Itt látjátok a kottában szakás szerint lehet letölteni a kottát itt a leírásban. Megnézzük először csak a dallamot, jó? Csak a felső részét. Itt látszik, hogy az első hang olyan érdekes, hogy a dallamot játszunk, de negyedik hurran kezdünk. Igen, van olyan. Hát már hány dalt csináltunk? Már több mint 10 átmentünk. Úgyhogy az is lehet, hogy a dallamot negyedik hurran tudunk kezdeni. Igen. Nézzük meg. Tehát a negyedik húr kettes, fogtam kettesen, és akkor 3-1, 0-2, igaz? A harmadik ütem nullával kezdünk. Kettes, és ott van nekünk szünet. Így van, meg is van az első mondat. Tehát nagyon adja a dallamot, ugye a szívünk is szinte viszi tovább, csak annyi a kérdés, hogy hol is kell lefogni. Hát ott van. Megnézzük még egyszer, egy picit gyorsabban. Egy, ta-ta-da-ta-ta, egy, két, rajta. Csak a dallamot persze. Így van. Na és most a basszus. Én rögtön mondom, hogy efféle verzió basszusmenetnek én találtam magamnak. Tehát, hogyha valakinek nem hangzik jól, elnézést kérek, nyugodtan csináljon sajátat, és akkor A-mollban természetesen kezdünk az A-val. Ta-ta, ta-ta, ta-ta. És itt is milyen érdekes, hogy F, nem mentem erre az F-re, a hatodik húron egyes bundon, mert tudjuk, tehát ti is tudjátok, hogy itt a legnehezebb lefogni, és egy kicsit kedveskedni akartam magamnak, meg nektek is. Jó, elsősorban nektek adaptálok. Következő basszus 3-asan. És ott van a 3-ason az F.
Így van? 3-ason maradunk, csak menjünk az 5. húrra. C. 0, 0, 0, 0. A végén könnyű, mert ott van a 4. üres, 5. üres és a 6. üres. Jó, próbáljuk meg még egyszer, ez nagyon fontos, ez a kezdő dallam. 1, 2. Folytatjuk tovább, menjünk tovább. Megint ugyanazok a basszusok, ugye? Ugyanaz, igaz? Így van. Ugyanazok a basszusok voltak, és itt egy kicsikét olyan művészeti, vagy művészi, vagy a zeneszerző trükk is jöhet az, hogy néha kéreckedik a basszusnak a folytatása, úgyhogy például itt a 3. ütemben, 3-as ütemben, ahol a basszus a C. És itt van a 4. húr üres, tehát a 3. ütemben vagyok. Nézzük. És itt ez a DD néha kéreckedik, hogyha duplázunk meg. Tehát ilyen 0-0. Tehát így van. Tehát igaz? Tehát rögtön egy ilyen teltebb a hangzása. Itt is lehet. És figyeljetek, megduplázom. Ugye? Rögtön teltebb a hangzása. Megyünk tovább. Itt egyébként nagyon érdekes ez a hely, mert ugye az éneklés, tehát kitörted a kezedet, és akkor az a glisz fölfele éneklése nekünk gitárral meg kell oldani. Hát lehet, én gondolkoztam azon, és valahogy csúsztatni föl, hát de nem tudom, hogy célszerű-e. Mert ugye itt tehát csak ilyen, szerintem könnyebb, hogyha hát tegyünk át. 3, és akkor ott van a 3, 1, 0. Tehát megnézzük még egyszer. Innen kitörted a... Ez a 0, 0, 1, 0. Jó? Nézzük onnan. Rajta. Akár még egyszer lehet a basszus. És a vége ugyanaz, mint az eleje a basszusokkal. Nem lehetek a tiéd. Igen, és igazából nekünk 3-szor jön ki, tehát 3-szor meg kell ismételni ugyanaz a basszus menet, az elején 2-szer, és a legvégén még egyszer, az a 3, és igazából csak a 3. a kitörted a kezedet, ott kicsit más a basszus menete. De az összes többi jelenet ugyanaz. A basszus, és ez fix sablonnak lehet használni. Na még egy kis nyuansznyi apróság, amikor játszunk azt a kitörted a kezedet mivel, és akkor itt van nekünk ugye üres, 1-es, 0, és akkor 2, 2, 3. Én még elképzelnék, bele is írtam, csak ugye azért nem mondtam erről, de most ugye én azért is bent hagytam, és elképzeltem bele még a töltő hangok. Na kezdődik. Megint Misa megbonyolította a dolgokat. Bocsánat, de itt jó, sokkal teltebb. Tehát amikor kicsit tegyünk bele a plusz dolgokat, attól a mi gitárjátékunk
attól színesebb, attól jobb, attól ízesebb, meg teltebb. Tehát itt csak egy kettesről van szó. Harmadik húron kettes. És amikor kitő, és akkor kitő. Itt van a dallam. Kezed, és tettem hozzá még kettes. Appa. És a basszussal, ugye sokkal van, hogy ilyen teltebben hangzik. Fú, de nekem nagyon tetszik, de ha feleslegesnek találjátok, akkor vegyetek ki nyugodtan, és akkor csak a dal, meg a basszus. De én szeretem egy ilyen, attól ilyen erőteljesen szól a gitárunk. Ez az. És akkor így, hát... C basszus a hármasa, nem lehetek a tiéd. Ó, de gyönyörű ez a dallam. Még emlékszem, hogy az egyik koncert után jött hozzám egy férfi, és mondta, és művész úr, hát és maga tudja, hogy honnan származik ez a népdal, meg hogy hol van az az egész jelenet. Hát én tippeltem, hogy valahol felvidéken, de tényleg őszintén mondtam, hogy pontosan nem, és mondta, jó, a Nitrán van, és akkor ott játszódik, és onnan származik. Mondom, oké, hát felvidéki, ő tudja, meg is köszöntem, és örülök, hogy egyel okosabb lettem. Ennyi volt az leckéből mára. Voltak olyan kérdések, hogy kurzusomban, hogy én foglalkozok-e, vagy mutatom-e valami bonyolultabb fogások, vagy bonyolultabb pengetések, vagy valami bonyolultabb arpeggiók. Hát én mondom, hogy a kurzusom arra van, hogyha tényleg valaki éppen elkezdte gitározni, vagy még nem is tud gitározni, és teljes nullás, és így ez az express metódusommal, express kurzussal tudja 3 hónap alatt elérni azt a szintet, hogy efféle feldolgozások, egy ilyen acsitári hegyek alatt féle átíratok, feldolgozásokat könnyen el tudja játszani, meg tudja csinálni. És ez volt a cél. Úgyhogy igazából nem tudom, hogy olyan nagyon bonyolult kever dolgok nincsenek benne, inkább fordítva, gördüléken úgy építettem föl, hogy ez jól működjön, hogy ez ilyen kicsit ilyen játékosan is, de lépésről lépésre felépítve hozott minket az eredményhez. Nagyon szépen köszönöm továbbra is, hogy írjátok rám, ötletelgettek. Nagyon örülök, amikor Facebookon is kapok ilyen üzeneteket, hogy lehet-e azt megkérdezni, lehet-e azt megkérdezni. Persze, hogy lehet. Sőt, nagyon örülök, úgyhogy jó gyakorlást nektek, ne álljuk meg, fejlődünk, és találkozunk a következő leckékben. Sziasztok!